Köszöntöm nézőinket, Önök a Soproni Egyetemi Híradót látják, nézzük fontosabb híreinket röviden. Évegyeteme díjat vehetett át a Soproni Egyetem. Különleges programok a Sopron Fest idején a Ligneumban. A 37. OTDK díjazottjait köszöntötték. Országos elismerésben részesült a Soproni Egyetem. Az intézmény, ami több száz éve nem csak tanít, de közösséget épít és jövőt formál, idén átvehette az Év Egyeteme 2025 díjat a sikeres felvételi kampányok kategóriában. A Kulturális és Innovációs Minisztérium rangos díjátadóján bemutatkozott az intézmény egyedi, sikeres beiskolázási szemlélete. A következőkben bemutatjuk, hogyan vált egy közösség ereje országos példává. Az Év Egyeteme 2025 sikeres felvételi kampányok kategória nyertese a Soproni Egyetem. A sikeres felvételi kampányok kategóriában nyerte el rangos elismerését az egyetem a Kulturális és Innovációs Minisztérium ünnepi díjkiosztóján. A felsőoktatás intézményei 8 kategóriában versengtek, melyek közül a Soproni Egyetem kampánya kiemelkedett. Az egyetem beiskolázási tevékenységei valóban elérték a fiatalokat, egyes videós tartalmaik milliós nézettséget generáltak, a legnépszerűbb túllépte a 20 milliós megtekintést. Egyes karoknak a kommunikációs szakemberei és a karok vezetősége koordinálja azt a beiskolázási munkát, ami kiegészíti a mi kampánytevékenységünket. Ezen azt kell érteni, hogy ott a szakemberek előre leegyeztetik, hogy a karon belül a kari kollégák milyen eseményekre, pályaorientációs rendezvényekre tudnak elmenni, hol tudnak megjelenni, hol tudnak külön órát tartani esetleg középiskolásoknak, de olyan is előfordult már, hogy egy oktató teljesen önszántából a saját gyermekei középiskolájába jelent meg, vitt tombola ajándékokat akár. Ez is a beiskolázási munka része. Minden egyes lépésünk azt szolgálja, hogy a beiskolázási kampány sikeres legyen, és hogy a Soproni Egyetem egyediségét megismertessük. A mi védjegyünk azok a selmeci örökségek, amit A Soproni Egyetem rektora beszédében elmondta, hogy a karokon folytatott kommunikáció egyaránt kreatív, egyedi és tudatosan építkező. Dicsérte a munkatársakat magas szintű szakmai tudásuk, elhivatottságuk kapcsán, és kiemelt, hogy az eredmények több évre vezethetők vissza. Én azt hiszem, hogy a Soproni Egyetem, aki most átvehette az évegyetemi díjat a sikeres felvételi kampány kategóriába, azon sikeres magyar egyetemek közé tartozik, a 7 közé, aki ezt a díjat megkaphatta, amivel elismerték azt a munkát, azt az odaadást, amit a hallgatóink, az oktatóink, az adminisztrációban és a más területeken dolgozó kollégák elértek az elmúlt években, hiszen nagy mértékben nőtt a hallgatói létszámunk, másfélszeresére 2020-hoz képest, azért ezt nem adják ingyen. És hát remélhetőleg ez nem annak köszönhető, hogy csak azt mondjuk, hogy jók vagyunk, hanem úgy is érzik az idejövő hallgatók, hiszen több évnek az eredményeit láthatjuk. Tehát gondolom én, hogy akik az első évben már minket választottak, vagy az első években itt ebben az új kampány metodikával fölépített marketing kommunikációban, azok már továbbadták azt a hírt, hogy ők csak nem csak beszélnek róla, hanem valóban így cselekszenek, és ezért az egyetemnek a reputációja folyamatosan emelkedett. Én bízom abban, hogy a minket választó hallgatók azok jól érzik itt magukat, egyre jobban érzik magukat soproni egyetemistaként, és hát köszönöm azoknak a munkatársaknak, meg a hallgatóinknak is, akik a jó hírünket viszik, és nekik köszönhetjük ezt a szép eredményt. És ez csak a kezdet. Az egyetem nem csak a kommunikációban, hanem a fenntarthatóságban is élen jár. Magyarország első karbonpozitív egyetemeként modern kollégiumokkal, digitális tantermekkel, új médiastúdióval és 2,2 milliárd forintos fejlesztéssel készül a jövő kihívásaira. Privát sétával zárult az idei Sopron Fest a Soproni Egyetem területén, különleges élmények várták a résztvevőket. A programot professzor dr. Fábián Attila, az egyetem rektora nyitotta meg, kiemelve az intézmény mai jelentőségét és múltbéli értékeit. Házigazdaként az intézmény első embere mellett dr. Sarkadi Sándor kutató és Cserpes Tamás kertészmérnök is közreműködtek, akik szórakoztató történeteikkel vezették végig a vendégeket a botanikus kert látványos helyszínein. Az útvonal érintette a műemlék könyvtárat, az Erzsébet forrást, a gesztenyesort és a vadgazdálkodási gyűjteményt is. Zárásként a Ligneum látogatóközpontban kávé és barátságos fogadtatás várta az érdeklődőket.
Különleges podcast programokkal indult az idei Sopron Fest. A Soproni Egyetem Ligneum rendezvényházában Vitrai Tamás, a magyar televíziózás legendás alakja, és Radnai Péter beszélgetését hallhatták az érdeklődők. Központi témák voltak a televíziózás fénykora, sportadások és egyes kulisszatitkok. A podcast programok keretében a fiatalabb hallgatóság nagy örömére az egyetem vendége volt Márkó és Barna, akik népszerű Síkideg podcastjüket hozták el. Vitrai Tamás és Radnai Péter beszélgetése invitálta be az érdeklődő közönséget vasárnap délután a Botanikus Kert szívébe az idei Sopron Fest nyitóprogramjaként. Az első Influencerek című sorozat keretein belül a legendás televíziós őszintén mesélt életútjáról, pályájának fordulópontjairól és arról is, hogyan tért vissza a mikrofon mögé saját podcastja révén. Derűvel, öniróniával és bölcsességgel idézte fel több mint 9 évtizedének legfontosabb állomásait. Üzenték nekem aztán, már mikor ott voltam itthonról, hogy tanulj meg talk show-t csinálni. A talk show akkor őrült nagy divat volt Amerikában, és hát semmi másból nem állt, mint egy vagy több emberrel beszélgetett egy pofa, ugyanúgy, mint hogy most a Péter velem, és hát ilyet már láttam, gondoltam magamban, mert semmi különleges nem volt benne. Egyetlen egy dolog, hogy minden vendég valami különleges lazasággal, hogy mondjam, jó érzésekkel, gond nélkül, ijegység, félelem vagy szorongás nélkül ült és beszélgetett. Szó esett a televíziózás hőskoráról, a sportközvetítésekről, a legendás interjúműsorokról és mindarról, ami a képernyő mögött történt. Egy olyan embert ismerhetett meg a hallgatóközönség közelebbről, aki sosem a látszatra, hanem mindig a tartalomra figyelt. Az érdeklődők vastapssal köszönték meg az élményt, a Sopron Fest pedig ezzel az emlékezetes találkozással indította el idei beszélgetés sorozatát, hiszen ezt követően a Ligneum következő vendégei Márkó és Barna voltak, akik a fiatalabb közönség megszólítására törekedtek Síkideg című podcastjükkel. A páros már 5. éve dolgozik együtt online platformokon, de néha kimozdulnak a stúdió falai közül, és élő közönség előtt is megmutatják magukat. Hát meg ugye az van, hogy itt Sopronban igazából mindenki sokkal szimpatikusabb, mint Budapesten, úgyhogy egy kicsit máshogy kellett készülni, más témákkal. De ez nagyjából mindenhol így van egyébként, tényleg, hogy bármikor, amikor Pesten kívül vagyunk, akkor látjuk, hogy csillogó szemek, őszinte tekintetek és nagy kacagások, ami... Nyilván az van, hogy azért csináljuk ezt a podcastet online, és utána mindig nagyon izgalmas kijönni a stúdióból, és találkozni az emberekkel, találkozni a közönséggel, látni, hallani a visszacsatolást, érezni, hogy mi az, ami betalál, ami nekik vicces, és nagyon jó érezni azt, hogy így van egy valós közösség a közönség mögött. Híres műsoruk mindennapi témákat boncolgat, saját elmondásuk szerint hétköznapi dolgokon idegeskedünk, sikerüket ezeknek az egyszerű kérdésköröknek is köszönhetik, hiszen a nagy közönség tud velük azonosulni. Sopronba és a fesztiválra érkezve azt is elmondták, mit gondolnak a boldogság kapcsán. Mi úgy beszélünk, mintha az egész életünk igazából abból állna, hogy dolgokat utálunk, de igazából itt az, hogy kiadjuk ezeket magunkból, az maga a humorforrás, és ez a humor az, ami igazából feloldoz ezek alól, az idegeskedések alól, és boldogá tesz. Mert a legszebb öröm a káröröm, és itt igazából mi kárörvendünk. És ez egy csúnya dolog, mert közösen csúfolódunk, de azáltal, hogy közösen csináljuk, azáltal mégis kapcsolódunk egymáshoz. Szóval tulajdonképpen megvalósul az, ami nekem a legnagyobb rémálmom, hogy sok ember közösen jól érzi magát. Ilyen és más sokszínű programkínálattal találkozhattak az érdeklődők az egyetem területén az idei Sopron Fest előtti napokban. A város legnagyobb eseménye jövőre, május vége felé ismét visszatér.
A kutatás tárgya apró, a távolság viszont óriási. Zagyva Rókus, a Soproni Egyetem erdőmérnöki karának hallgatója Kenyában kutatja a makroszkópikus élővilág parányi képviselőit. A fiatal kutató a Pannónia ösztöndíj program támogatásával jutott el az afrikai Csuka Egyetemre, ahol hangyákat és ugróvillásokat vizsgál. Zalán különböző kenyai élőhelytípusokat tanulmányoz a mezőgazdasági területektől az érintetlen természetes erdőkig. 2 hónap után hazajött és látogatásáról beszámolt a Természetesen veled című podcastben, ami elérhető YouTube csatornánkon és a Spotify-on. Az idei OTDK-n eredményes hallgatóit köszöntötte a Soproni Egyetem Prosciencia aranyéremmel, több első díjjal, számos egyéb helyezéssel, valamint külön díjjal is büszkélkedhetnek. Ez alkalomból az intézmény vezetősége külön ünnepségre invitálta a díjazottakat. Vidám arcokkal telt meg a Soproni Egyetem szenátusi terme, hiszen ez a délután az ünneplésről szólt. Az egyetem kiemelkedő hallgatóit ünnepelte, akik az Országos Tudományos Diákkari Konferencián értek el kiváló eredményeket. Ez az esemény már-már hagyománnyá vált a közösség életében. Professzor dr. Fábián Attila rektor az esemény házigazdájaként elmondta, hogy fontosnak tartja a hallgatók köszöntését. A mai napon megköszöntem azoknak a munkáját, akik az OTDK-kon sikereket értek el, hallgatóknak és konzulenseknek egyaránt. Én azt hiszem, hogy csak a büszkeség szólhat belőlem, hiszen ezek a hallgatók azok, akik a legkiválóbbak, akik talentumok, és akik megismerték mutatni, hogy mennyi tudás van bennük, és hát persze rengeteg szorgalom, mert azt tudni kell, hogy a napi feladatok mellett ez többletmunkát jelentett. Ők a Soproni Egyetem jövője. A TDK-s hallgatók, azok az oktatók, akik támogatják a TDK-s hallgatókat, és hát én azt hiszem, hogy együtt érték el ezt a sikert, illik őket megünnepelni, hiszen nagy dolgot tettek, és nagy dolgot hoztak létre. Szívből gratulálok helyről is nekik, és valamennyi oktató kollégámnak. A konferencia a Magyar Felsőoktatás Tudományos Olimpiája, ahol a legkiválóbb hallgatók mérik össze tudásukat, kreativitásukat és elkötelezettségüket. Idén az egyetem mindegyik karáról eredményesek voltak. Volt köztük egy Prosciencia aranyérem, 6 első, 3 második és 2 harmadik helyezés is. Hát a kutatásomban populációgenetikai vizsgálatokat végeztem kiemelt hazai akác magtermelő állományokban. És első helyezést értem el az agrárszekcióban, az erdészeti és faipari tagozaton. Tehát én a fémcsiklós kulacs témával indultam, ami egy ilyen magyar tradicionális kulacsnak az újratervezése volt, és ezzel értem el első helyezést. Én az OMDK-n katamaran tervezés, innováció és funkcionálisabb vízen témával indultam, mint ahogy a neve is mondja, ez egy katamaran tervezés volt, amiben igyekeztünk ugye innovációkat beletenni, és hát megújítani a mindennapokhoz, hogy fejlődjenek ezen a témában is a hajók, katamaranok, a turizmus. Én harmadik helyezést értem el, ezzel a munka az OTDK-n. Az OTDK-n résztvevő hallgatók bebizonyították, hogy tudományos munkájuk több mint egy dolgozat. Nem csak díjakat és helyezéseket szereztek vele, hanem a közösség elismerését, tiszteletét és büszkeségét is. Valamint a kutatói életbe is belekóstolhattak, ami előnyt jelenthet későbbi diplomák megszerzésében is. Sokan már az elején a doktorandusz képzés elkezdésén is gondolkodnak. Jó, én témavezetői oldalról, meg abból a szemszögből is, hogy már korábban is egyetemista koromban több TDK-n is részt vettem. Én tudnám ajánlani a hallgatók számára, különösen azért, mert egy TDK részvétel az nagyon sokat tud dobni az előadókészségükön, illetve nagy segítséget jelenthet majd abba később, hogy mondjuk egy szakdolgozatot, egy diplomamunkát hogyan írnak meg. Illetve különösen ajánlom azoknak a hallgatóknak, akik érdeklődnek a tudományos karrier iránt, hiszen egy ilyen TDK akár később tovább fejlődhet egy szakdolgozatra, a diplomába, de akár egy doktori kutatásba is. Egy nagyon jó tapasztalatszerzés a kutatás és a szakterületeden, meg könnyen lehet vele pénzt találni. Én úgy észleltem saját magamon, hogy ugye az egész pályamunka segített abban, hogy toljam magamat és hogy dolgozzak, hogy napról napra, estéről estére dolgozzak. Ezzel nagyon-nagyon sokat tudtam fejlődni, és sokkal többet éreztem, hogy fejlődtem ezzel a projektmunkával, mint eddig, nem tudom, egy szemeszter alatt esetleg. Én személy szerint mindenkinek ajánlom, mert tényleg túl lehet lépni egyes határokat, amit azt hinnéd, hogy nem tudsz megcsinálni, és tényleg egy nagyon jó kis munkát lehet végére kihozni, és jó érzéssel lehet kilépni az egészből.
A 37. OTDK ünnepségen különféle történetek, szakmai beszámolók és értékes beszélgetések miatt is emlékezetessé vált. Mindezek még több kutatásra inspirálhatják a hallgatókat, ezzel is gazdagítva a tudományos jövőt. Hallgatók népszerűsítették a Sopron Fest ideje alatt az egyetemet. A Soproni Egyetem idén nem csak jelen volt, hanem aktívan megszólította a fiatalokat. Kvízekkel, ajándékokkal és kötetlen beszélgetésekkel hozták közelebb az egyetemet a fesztiválozókhoz. A helyszínen készült riportunk következik. Zene, nyárias idő és vidám hangulat jellemezte az idei Sopron Festet. A Soproni Egyetem fiatal hallgatói idén is kint voltak a rendezvényen, ahol játékos formában mutatták be az intézményt a fesztiválozóknak. A kitelepülés célja élményszerűen megszólítani a fiatal generációt. Mi tulajdonképpen délután 4-től 7-ig vagyunk itt fent a fesztiválon, és a fiatalabb korosztályt szólítjuk meg különböző kvízkérdésekkel, amire, hogyha jól válaszolnak, akkor fesztivál kellékeket, ajándékokat nyerhetnek. Nyilván ezek a kérdések, ezek pedig az egyetemhez kapcsolódnak. A Sopron Fest jó lehetőség arra, hogy az egyetem bemutatkozzon nem csak a leendő hallgatóknak, hanem a szülőknek és az érdeklődőknek is. A közvetlen hangulatú beszélgetések és személyes élmények fontos szerepet játszanak a beiskolázásban. Ezt az egyetem évek óta kiemelt szempontként kezeli. A legfőbb célja leginkább az, hogy a fiatalabbakkal megismertessük az egyetemet, felmérjük, hogy mennyit tudnak az egyetemről, és hogy népszerűsítjük azt. A helyszínen dolgozó csapatot dr. Pirger Tamás adjunktus koordinálta, aki az online jelenlétről is gondoskodott, így követni lehetett a lányok tartózkodását a fesztiválon. A 3 napos eseményt követően szeptember 5-én várja vissza a Lővérkemping a szórakozni vágyókat, ezúttal a Soproni Egyetemi Napokra. Kedves nézőink, a Soproni Egyetem híradóját látták. Műsorainkat és további híreinket keressék az uni-sopron.hu oldalon és YouTube csatornánkon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!